mai adásban itt fogunk szétnézni a Büki Nemzeti Parkban, de nem csak azért jöttünk ide, hogy megnézzük ezt a csodálatos tájat a Nemzeti Park egyik dolgozójával és a WWF egyik munkatársával, hanem konkrétan azért, hogy farkasokat keressünk. Igen, ugyanis az a helyzet, hogy Magyarországon újra megjelentek a farkasok, és itt ezen a területen is élnek, és megpróbáljuk egy kicsit átvizsgálni ezt a kérdést, hogy mit is jelent az, hogy visszatértek ezek a csodálatos állatok Magyarországra, milyen kockázatot jelentenek ezek az állatok, ha jelentenek egyáltalán, és hogy hogyan tudunk egymással békésen együtt élni, és hát ezzel kapcsolatban egy csomó nálam sokkal-sokkal avatottabb és okosabb emberrel fogunk beszélgetni, akikkel szépen körbe tudjuk majd járni ezt a kérdést. Mennyi farkas van a területen? Most fogjuk megszámlálni. Ez a helyzet ideális. Leesett a hó, és gyönyörűen lehet a nyomokat olvasni. Úgyhogy most azt tervezzük, hogy januárban csinálunk a január elején egy ilyen összehangoló megbeszélést, ahol elmondjuk a monitorozás, nyomolvasás, illetve a genetikai vizsgálatoknak a fő szempontrendszerét, és kialakítjuk azokat a csoportokat, amelyek végigjárják majd a területet, amikor eljön ennek a farkasszámlálásnak az ideje. És a legutóbbi farkas népszámlálás adatait figyelembe véve, meg a legutóbbiakat, mire lehet számítani? Tehát, hogy mi az a szám, ami reálisnak tűnik most? Én azt gondolom, hogy egy olyan 31 mindenféleképpen reálisnak tűnik. Azt elmondhatom, hogy a Bükkben is, Mátrában is, Tarnavidéken, Nógrádban is van egy-egy farkas család. Na most, hogy egy-egy farkas családnak mennyi a tagja, azt lehet, hogy pontosan most ez a behavazott táj fogja megmutatni. It's like the world turned its back. Can't tell if it's heaven or hell. It's like knowing all the answers. Oh, you're sorry, but you never can tell. All the lovers we were diving for two deep, different colors that we had to put to sleep. All the lovers hope that we could break the spell. All the lovers we went down the wishing well. Nice. Itt vagyunk Nagymezőn, és ezt azért hívják Nagymezőnek, mert ez konkrétan egy mező, szóval régebben itt is erdő volt mindenfelé. Aztán Mária Terézia idején megindult az erdőgazdálkodás Magyarországon, ami praktikusan azt jelenti, hogy itt például a bükköst azt kiirtották, aztán az erdő az azóta sem tudott ide visszatérni. Ellenben, ami mellett eljöttünk, az a farkas oldal, és hát azért hívják így, mert hogy ott találták meg az első farkast 2010-ben Magyarországon, vagyis ott látták meg, és bár nyomok voltak korábban is, amik arra utaltak, hogy a farkasok elkezdtek visszaszokni Magyarországra, de igazából senki sem hitte el, hogy az valójában farkas nyom, azonban 2010-ben ott bandukolt az állat, és ez tulajdonképpen a Sánta egyed, ez tulajdonképpen mint egy bizonyította is, hogy visszatértek ezek az állatok Magyarországra. 2010-ben kezdődött, és most már hát olyan 30 egyedet legalábbis sejtenek. És megyünk tovább nem sokára, megnézünk egy helyet, ahol hát elvileg kamerával figyelik a farkasokat, vagyis gyakorlatilag is, az nem biztos, hogy a mostani felvételen lesz farkas, de ha a mostani felvételen nem is lesz ilyesmi, azért több felvételen már volt. Csak megálltunk itt menet közben, mert hát annak ellenére, hogy itt erdőnek kéne lennie, és már nincsen erdő, azért ez így gyönyörű szép. Találtam egy nyomot, és ha élenék Winnetou, megmondanám, hogy ez micsoda, de szerencsére van itt Winnetou. Ez itt minek lehet a nyoma? Úgy néz ki, mintha őz vagy valami hasonló igazság lett volna. Hát igen, hogyha megnézzük, akkor ugye jól lehet látni, hogy... Milyen belesülted. Igen, meg hogy patája van neki. Úgyhogy ez őznek lesz a nyoma, egy őzike itt szépen elsétált. És a farkasnyomot, ezt miről lehet felismerni? Hát ugye először is a farkasnyom azért a kutyának a nyomához hasonlít. A másik az, hogy
nem egyszerű. Azért nem egyszerű, mert valójában van néhány főbjegy, ami megkülönbözteti a kutya nyomától, de hogyha csak egy-egy nyom van, akkor nehéz azt mondani, hogy az farkas nyom vagy kutya nyom-e. Általában a farkasnak a körmei azok nagyon szépen látszanak. A kutyáknak a többsége az vagy maga letaposta az udvart, és azért kopott le a körme, vagy pedig egyszerűen kemény felületen mászkál. A farkas meg ugye azért itt kimászkál terepén, itt nem olyan sok kemény felületet használ, és emiatt hosszúak a körmök, általában befelé hajlók, illetve a hátsó talpárna az pedig homorú. Most ezek a főjegyek, aztán utána, hogyha az ember megnézi a nyomhoz tartozó nyomsort, a csapát, akkor annak a formájából, irányából, most nem pont arra gondolok, hogy a farkas mindig észak déli irányban közlekedik, hanem hogy nagyjából egy egyenest lehetne húzni általában a farkas által használt csapákon. Tehát ezek, miért a kutya meg össze-vissza megy? A kutya sokkal hajlamosabb erre, igen, hogy egy kicsit így csalingázzon, tehát mindenféleképpen, ha bárki azért inkább legyen mondjuk felhatalmazás arra, hogy ilyet tesz, hogy farkas után nyomoz, de ha ilyet tesz, mindenféleképpen visszafelé kell a nyomsorra haladni, tehát sosem abban az irányban, merre a farkas haladt. Ők ugye azért jellemzően a napszakai időszakban, amikor mi kint mozgunk, ők olyankor pihennek. És ezért nagyon fontos, hogy ne zavarjuk meg a pihenésüket, a másik pedig az, hogy hát fokozottan vélt állatról van szó, aztán ez a fokozottan vélt állatnak a zavarását jelenteni jogilag, hogyha mondjuk napközben rájuk mennénk. És veszélyt jelentenek? Kire nézve? Hát arra nézve, aki megpróbálná követni a nyomait. Hát amennyiben ez ember, akkor nem. Amennyiben viszont mondjuk a nyuszikot enné ezt, akkor ránézve azért veszélyt. Viszonylag kevés ilyen néző akad a csatornán, de akkor emberre egyáltalán semmiféle veszélyt nem jelent a farkas? Azt nem mondom, hogy egyáltalán nem jelent semmiféle veszélyt, de Európában az elmúlt 100 évben nem igazán lehet azt mondani, főleg ezen a részén, hogy abból adódóan, hogy az ember nyomozta volna a farkast, abból adódóan támadás érte volna. Általában, hogyha farkas támadás van, ott olyan helyzetbe kerül a farkas, amikor kénytelen valamit tenni. Gondolok egy olyanra, hogy mondjuk volt sajnos erre példa, mármint nem a támadásra, hanem arra, hogy farkas kotorékba az érdeklődő fiatal ember bemászott. Szerencsére nem volt benne a farkas. Na most, ha benne lett volna a farkas, akkor ő egészen biztosan egy farkas támadásnak esett volna áldozatául. Ezzel nem azt akarom mondani, hogy meghalt van, de hogy megmarta volna a farkas, az nagyon valószínű, mert ugye ebben a helyzetben nincs hova menekülnie. Tehát azért a Magyarországon meg Európában élő vadállatoknak a többsége, az a ragadozók is, azok arra vannak programozva úgymond a eltelt jó néhány évmilliónak a tapasztalatai során, hogy az embert azt alapvetően veszélyforrásnak kezeljék. És emiatt nem igazán arra törekednek, hogy konfrontáljanak vele, hanem inkább eltávolodni akarnak tőle, hogy ha van lehetőség, akkor elmenekülnek az ember elől. Ez igaz a medvére is. Viszont ha nincs, akár a saját maguk, akár a csemetéjék védelme érdekében, akkor természetesen addig a mértékig általában, amíg el tudják ijeszteni az ember, tehát ott sem a meggyilkolására mennek. Medve egy nagy pofont ad, a farkas esetleg megmarja az ember, de mondom, tehát nincs ilyenre Magyarországon tapasztalat, akkor eddig a mértékig ők elmennek. Tovább nem valószínű. Jó, tehát akkor az a kép, ami él így az európai emberben a farkasról és az ilyen filmekből származik, hogy magányosan bandukol valaki, és aztán egy farkas falka elkezdi őt követni, és felzabálja, az kevésbé felel meg a valóságnak. De nem így működik a farkas. Szóval ez a kamera, ez konkrétan azért van, hogy a farkasokat lehessen megfigyelni, vagy igazából bármilyen állat érdekes lehet? Bennünket kizárólag a nagy ragadozók érdekelnek, úgyhogy ezek a kamerák abból a célból lettek beszerezve, hogy a bükkfennsíkon, ugye most ott tartózkodunk, tehát a bükkfennsíkon mozgó nagy ragadozókat rögzítsük. Amik ugye akkor a farkas, a medve, meg a hiúz, ez a három. Na most nem baj, hogyha a vadmacska is bejön, amivel nem olyan nagy ragadozó, de mégiscsak ragadozó, mert őket is azért szeretjük. És akkor most megnézzük, hogy van-e valami a kártyán, vagy ilyenkor csak a kártya begyűjtése történik, aztán majd oda kiderül. Itt a laptop, úgyhogy majd fölpakolom a létrát, fölmászok, kiveszem a kártyát, betesszük a laptopba, aztán megnézzük, hogy mit sikerült rögzítenie. Izgi! WWF meg úgy jelenik meg a történetben, hogy van 4 programunk, az édesvízi erdővédelmi, illetve a klímaváltozással kapcsolatos programunk, és a nagy ragadozós programunk, és
A biodiverzitás védelemmel kapcsolatos programban elsősorban a nagy ragadozókra fókuszálunk, az előbb említett farkasra, medvére, meg a hiúzra, de ugye mi nem azt csináljuk, amit itt az Attiláék, meg a Nemzeti Park Igazgatóság, hogy monitoroznak és terepen dolgoznak, hanem az ezekkel a fajokkal kapcsolatos konfliktusokat próbáljuk valahogy csökkenteni. Ez pedig úgy lehet a legjobban, hogyha olyan találkozókat szervezünk, ahol mindenféle érdekelt csoport tagjai megmutatkozhatnak. Magyarországon a WWF-en kívül egy erős civil kezdeményezés, ami a nagy ragadozókkal foglalkozik, az a Kuvaszőr program, aki kifejezetten ugye ilyen prevenciós gyakorlatokat mutat be, tehát nagy testű őrkutyákat, kuvaszokat ad oda térítésmentesen a gazdálkodóknak, hogy védjék a nyájat a ragadozóktól, illetve a Nemzeti Park Igazgatóságok villanypásztorokat tudnak biztosítani a gazdáknak, de ugye ezek csak eszközök, amik vagy általában működnek, de ezek költségesek, meg fönt kell őket tartani, meg néhol működnek, máshol meg nem működnek, és ezekben nagyon sok tapasztalatra van még szükségünk itthon, és az állattartóknak a véleményére, meg tapasztalatára is szükség van, úgyhogy őket is mindig elhívjuk ilyen bevonódásos, participatív módon a találkozóinkra, hogy mikor lehet azért osszák meg ők is a véleményüket. Mert akkor itt, ha jól értem, alapvetően arról van szó, hogy ti mondjuk, meg a Nemzeti Park is örül annak, hogy egy ilyen nagy ragadozó újra megjelent Magyarországon, de átalakult a társadalom valamelyest, és hogy alkalmazkodnia kell minden szereplőnek ahhoz, hogy legyen valamiféle békés egymás előtt élés, mert hogy nem lehet cél, gondolom, az, hogy ne legyen itt farkas, de ugyanakkor figyelembe kell venni más szereplők igényeit is, vagy tulajdonképpen ez a moderálás a feladatotok? Én azt szoktam mondani, hogy katalizálás a feladatunk, hogy katalizáljunk folyamatokat, hogy induljanak be folyamatok, hogy emberek egymással találkozzanak és megismerjék egymás véleményét, mert egyébként igen jól mondta, nyilván arról van szó, hogy az elmúlt 20-25 évben megerősödött itthon a nagy ragadozók állománya. Azelőtt meg így a 20. század derekán jelentősen megritkultak, és egy kicsit elszoktunk attól, hogy farkasok vagy medvék dézsmálhatják a haszonállatállományainkat, vagy adott esetben megnehezíthetik a vadgazdálkodási munkát, vagy hát tudjuk jól, ha mondjuk Erdélybe, vagy a Felvidéken, vagy Tátrába túrázunk, akkor a medve jelenlét miatt mondjuk máshogy kell viselkednünk, tehát mondjuk hangot kell kiadnunk, vagy többet magunkkal kell túrázni, hogy messziről észleljen minket a vadvilág, és kitérjen az utunkból. És ezek olyan dolgok, amikre mi egyrészt találkozókat csinálunk, másrészt kiadványokat, ahol a villanypásztor ilyen 5-6 soros, 90-120 centi magas, és kezelik is, karban tartják a villanypásztort, és van 2-3 nagy testű őrkutya, ott károkozás Magyarországon még nem történt, és ez gyakorlatilag nullára redukálja a károkozást. De ez jó hír, nem? Mert hogy a kuvaszok miatt meg sok mindenki aggódik, hogy el fognak tűnni a kuvaszok, és akkor most itt van a szerepük, visszatért, tehát hogy tudják védeni az állatokat. Ez egy kettős cél tulajdonképpen, igen. És ez a kuvaszőr program, amit a WWF Magyarország is támogat, meg a Bükki, meg Akteleki Nemzeti Park Igazgatóság munkatársai is a segítségét kérik sokszor a kuvaszőr programnak, az éppen ez a céllal jön létre, hogy egyrészt egy őshonos magyar kutyafajtát, másrészt meg egy őshonos, fokozottan védett ragadozót egyszerre védjen meg valamilyen úton, módon. Ne! Ez kézzel fogható. Van! Találat! De mi, farkas? Vagy egy lúd? Hát, nem tudom. Azt a mindenit. És nem is egy farkas, hanem kettő. Nevük gondolom még nincs, ugye? Tehát, hát, nevük még egyelőre nincs, mert az igazság, viszonylag sokan vannak, ahhoz, hogy egyértelműen meg tudjuk határozni, hogy most akkor konkrétan melyik, és ugye ehhez teszem azt hozzá, hogy relatíve nem egyszerű az arc formájukat a mintázat alapján felismerni. Tehát van kettő, amelyik úgy nagyon jellegzetes, de a maradék soha nem lehet tudni, hogy éppen mennyi, az viszont egy kicsit bizonytalanabb, úgyhogy őket általában meg szoktuk ismerni, a többit pedig úgy, tehát tudjuk, hogy farkas vagy, de hogy konkrétan ők kicsodák, azt annyira nem. Ott mozognak. Igen. Ez is szeptemberi? Azt mondja, hogy 10. hó 3. Aszta, ott és ott. Találat! Igen. Na keresünk egy állattani csétára, keresünk egy élő egyedet. Légiesen mozognak, és a falkok az meg ilyen nagyon lazán lengerezik, úgyhogy tényleg ilyen tök nőies egyébként a megjelenésük. Az együtt is, hogy azért nem pont a jószágok sok szempontból. Akkor szeretitek őket. Hát, szeretitek látni őket. Igen. És akkor ők jelentek meg Magyarországon? Ő is már?
Ő is már, igen. Mind a három nagy ragadozófaj jelen van az északi középhegység területén. A hiúz is, a medve is, meg ugye a farkas is. De ez azt jelenti, hogy akkor az a 2-3 ezer éve tartó folyamat Európában, hogy folyamatosan csökken a vadállomány, meg az erdőterület, ez akkor egyértelműen az elmúlt néhány évtizedben megfordulni látszik. Tehát, hogy apró, de jó jelek, mintha már látszódnának. A nagy ragadozók szempontjából mindenképp az látszik, hogy igen, ezek természetvédelmi szempontból ezek nagyon-nagyon jó dolgok. Azt azért talán kiemelném, hogy azért valahol ez egy közös siker olyan szempontból, hogy egyrészt az emberi társadalom már megtűri őket, és nem tűzzel-vassal írtja, másrésztről ugye a nagyvad fajoknak az állomány növekedése, ezek a szarvasvad, disznó, őz, ilyesmik, amik Európa szerte növekedtek, ennek ez azért is van, mert az erdőgazdálkodás vagy a vadgazdálkodás egy olyan irányt vett, hogy ezeknek egy kicsit megtolta a számát. De hát akkor ez azt jelenti, hogy van remény. Szóval, hogy folyamatosan szembenézünk mindenféle válságokkal, meg problémákkal, és ez is egy ilyen jellegű probléma volt, de hogy apró kis fénysugarak már látszanak valahol a fák között. Nagy ragadozók szempontjából mindenképp dicsérendő történet. Az, hogy a nagyvadfajoknak az állománya is így nagyon megugrott, az egyébként más jellegű természetvédelmi problémákat tud okozni. Tehát ez mindig sosem egy ilyen fekete-fehér történet. A nagyvadfajoknak az állományai például taposással, túrással, erdei vagy mezőgazdasági kártevéssel azért komolyan beleszólnak a szocioekonomiai kérdésekbe. Ezeket valamilyen úton, módon talán tudják majd szabályozni hosszú távon a nagyragadozók is, a vadászok segítségével. De ez a négy részes sorozat, ez arról szól, hogy azokon a helyeken, ahol újra megjelennek a nagyragadozók, és még nincsen komoly terepi tapasztalat velük, azoknak a szakemberek számára egy ilyen egyszerű nyomhatározó könyvecskét állítottunk össze. Ez pedig arról szól, hogy a laboratórium fekete doboza az hogy működik, mert ugye azt szoktuk általában tudni, hogy gyűjtünk valamiféle úgynevezett ilyen nem invazív, közvetett mintát, mondjuk egy szőrszálat vagy egy ürüléket, aztán abból valahogy lesz egy információ ebből az adatból. Na és hogy hogyan válik az adatból információ, azt ez a kis kiadvány magyarázza el. A harmadik az már egy gyakorlatiasabb haszonállattartók számára is praktikus kiadvány lehet, a haszonállatokban okozott károk megelőzéséről szól. Az utolsó, a negyedik pedig a károk felismerése. Itt mindenki készítse fel egy gyomrát arra, hogy mit fog látni, mert hát ugye sajnos ezek az állatok, ezek ragadozók, és azt teszik, amit mi is eszünk, és sajnos eléggé csúnya károkat tudnak okozni a haszonállatállományokba. Na és hát látjuk, hogy itt vannak, és most, hogy megtudtunk róluk többet, megpróbáljuk megtalálni a nyomukat. Egyáltalán nem garantált, hogy fogunk is találni valamit, de van esély rá, ugye? Van. Nullánál nagyobb az esély. Mindig van. Főleg ilyenkor, amikor leesett a hó, és... Mennyi? 0 és 100% között valahol. Legyen valami, ami kapcsán együtt lehet működni, példának okáért egy ilyen villanypásztor rendszer, vagy egy őrkutyás rendszer, bármi, ami egyszerűen tudja csökkenteni a kárt, de ez csak egy ilyen egyszeri alkalmi megoldás, és nagyon sokszor előfordul, hogy ha megoldunk egy problémát, akkor aztán újabb problémák fognak előkerülni, ezért az sokkal fontosabb, hogy egy bizalmi alapot alakítsanak ki a különböző érdekeket, vagy különböző értékrendekkel rendelkező szakemberek egymással. Hát mondjuk egy nemzeti parkos kollégának, egy vadgazdálkodónak, vagy egy állattartónak lehet, hogy némiképp különbözik az értékrendje, de ha egymás értékeit elfogadják, és aztán hosszú távon együtt tudnak egymással működni, egy bizalmi alapon, akkor sokkal könnyebben meg tudják oldani majd az esetlegesen fölmerülő problémákat, és a WWF Magyarországnak az egyik feladata szerintem, hogy ezeket a folyamatokat katalizálja, azért csináljuk a találkozókat, a közös terepbejárásokat, külföldi tanulmányutakat, amik voltak mondjuk ebben a Eurolodge Carnivores programban is, hogy minél jobban megismerik egymást a szakemberek, és minél inkább egyfajta, hát nem mondom, hogy egy szoros baráti viszonyt tápoljanak, de legalábbis emberként könnyebben tudják egymást tisztelni, meg egymás szaktudását megismerni. És látszik a közeledés? Hát azzal a csapattal, akivel mi dolgozunk, azzal látszik, igen. És akkor azt jól értem, hogy a nyomkeresés az úgy történik, hogy nézzünk és keressük a nyomot? Hát ugye alapvetően kétféleképpen történt. Az egyik az, amikor van ideje az embernek, a másik az, amikor nagyon kevés. Mit értek ez alatt?
Hogyha mondjuk egészen biztosan az a hó, ami lehullott, az az időjárás előrejelzések alapján rövid ideig fog megmaradni, akkor a Nincs ideje az embernek című dolog áll fönn, és olyankor autóval megyünk végig azokon az utakon, amiket egyáltalán tudunk autóval használni. Ha viszont nincs ez a sürgető dolog, tehát hideg van, leesett a hó, várhatóan meg is fog maradni, akkor meg azt csináljuk, hogy autót csak a megközelítésére használjuk a területnek, amit át akarunk nézni, valahol letesszük az autót, és utána gyalogosan elindulunk szintén egyébként úton, tehát vagy turista úton, vagy erdészeti feltáró úton, mint ami most is haladunk, és ahol valamilyen csapa, ami számunkra érdekes, keresztezi ezt az utat, ott bizony elindulunk gyalogosan visszafelé a nyomon. Jöttünk a zsidó rétre. És miért jöttünk ide? Így gyakran előfordulnak? Itt rendszeresen keresztül szoktak haladni. Nagyon jó itt mászkálni. Hihetetlen ez a táj. És a legtöbben talán ismerjük nyáron, de én télen még az életben nem jártam itt, és... Hát nyilvánvalóan az az első gondolatunk, hogy miközben a városokban a tél csak ilyen hitvány formában jelenik meg, hó nélkül, itt tulajdonképpen minden egyes novembertől márciusig csupa hó minden, ez tökre igaz is, hogyha 1978-ban járunk, de most már nem. Hogy mit is mondtál, hogy volt olyan tél, amikor csak néhány nap volt itt hó, vagy sem? Annyi sem? Amikor egyáltalán nem. És a 70-es években viszont hónapokig, igaz? A 60-70-es években azért az volt a jellemző, hogy a tél az tél volt. Tehát akkor novemberben leesett a hó, aztán márciusig meg is volt. És akkor van olyan év, hogy itt egy deka hó nincsen. Hát sajnos volt olyan év, igen, hogy szinte semennyi hó nem volt. Tehát ilyen 1-2 cm az is csak 1-2 napig, de hogy mondjam, az abban, hogy egyre inkább ez a jellemző, hogy nagyon kiszámítottan a csapadéknak a mikorisága is, meg a mennyisége is. És a farkasok miért szeretnek itt mászkálni? Hát a farkasok meg ugye egyrészt nagyon sokat közlekednek. Tehát ők teritoriális állatok, de ez nem csak azt jelenti, hogy van egy bizonyos területegység, amit ők szeretnek a magukénak tudni, hanem azt is jelenti, hogy vadászat szempontjából is teritoriális állatok, ugyanis ők azért, hogy mindig legyen táplálékbázisuk, magyarul ne szokják meg a vadak, hogy ott vannak, és akkor emiatt azt a területet esetleg a számukra táplálékként szolgáló állatok nem igazán látogatják. Emiatt a farkasok 3-4 hetente, tehát nagyjából egy ilyen havi rendszerességgel váltják azt a 2-3 négyzetkilométert, amin ők vadásznak. És akkor emiatt aztán részben ezért használják a zsidórétet, éppen keresztül hadnak rajta, részben meg azért, mert ez egy kicsit ilyen ligetes, így ebben a fény és egyéb viszonyban, ami most van, nem annyira látszik, de ez egy hatalmas nagy fennsíki rét, ligetes erdőfoltokkal, és ezekben az erdőfoltokban előszeretettel húzódnak meg a farkasnak a zsákmányától szolgáló özegszarvasok, vaddisznó is egyébként, és a farkasok pedig belehajtják ezeket az állatokat gyakorlatilag azáltal, hogy keresztül rohangálnak a réten, és próbálják fölriasztani őket, belehajtják a nyílt területbe, ahol sokkal könnyebb számukra a vadászat. A vad számára látszólag a menekülés könnyebb, csak hogy egyáltalán nem így van, mert nagyon stratégiai szempontból képzettek a farkasok, ugyanis ők azt csinálják, hogy ezekbe a felszíni mélyedésekbe, a töbrökbe vagy víznyelőkbe hajtják be az állatokat. Lefelé még nincs is gond, mert akkor sebességet nyernek, viszont amikor fölfelé kell szaladni, akkor van az, hogy egyrészt meglassulnak, másrészt pedig a farkasok azért falkában vadásznak, és egy-két falkatag ilyenkor már szemből, oldalról ott van bizony a túloldalon, úgyhogy sajnos ilyenkor a töbörből kifelé szaladó állatnak már nem olyan van esélye kijutnia. És most lehet, hogy figyelnek minket? És nézegetik, hogy tudnának minket arrafele terelgetni? Aha, például. Például? Azt hittem, hogy erre az a válasz, hogy nem, dehogyis, hát az emberekkel ilyet nem tennének. A farkas az végtelenül okos állat, tudja, hogy kit hova kell terelni. Kinél van nehéz felszerelés, csak nálad kell gyorsabbnak lenni. Neked adtam a nehezebb kamerát. Oda megyünk, ahova a farkas terelni akar minket. Az jó ötlet, esetleg meg is ízesíthetném magunkat valamivel, hogy jó lessen a farkasnak. Van nálad fegyver? De remélem a terepjáró van ott mögöttünk. Tényleg? Veled van egy fegyver?
Persze, de milyen? Nektek mi van? Szolgálatban én ezt hordom. Ja jó, de akartam kérdezni, csak olyan cikinek éreztem, hogy van-e velünk fegyver, de akkor ezek van. Szerint van. De magadat megvéded, vagy minket is megvédsz, hogyha esetleg minket pécéz neki? Hát ez önvédelmi, úgyhogy kizárólag magam. Ja, értem. De egyébként természetesen a jog lehetővé teszi, hogy úgynevezett végső esetben használjam mások testi épségének, egészségének megóvása érdekében. Egyébként ez szükségtelen valószínűleg, mert én is szoktam itt a kék túra mellett azért vadkempingezni, meg hallottam már itt farkas üvöltést is, meg keltem már úgy, hogy körülöttünk voltak a nyomok, és ez nem azt jelenti, hogy bármilyen veszélynek van kitéve az ember. Tehát, hogyha az ember egy-két fővel kényelmesen el tud ilyen esőbeállóknál, tűzrakóhelyeknél, a kék túránál egy-egy estét, ahogy vándorol, el tud tölteni. A Bükkfenn-síkon is, Akteleken is, Zemplénben is, ahol megy a kék túra, ott teljesen biztonságban vagyunk, tehát nem fognak kihúzni a sátorból a farkasok, legalábbis velem még nem történt ilyen. Jó, én nem aggódom, mert van nálam egy kamera, és azt nem félek használni, tehát hogyha rám támad a farkas, én felveszem. Jó pár évvel ezelőtt volt már, hogy haladtam szépen visszafelé, és akkor a farkas csapó bevezetett a Fennsíkon egy fenyvesbe, és akkor fenyvesen belül volt egy töbör, nagyjából 15 méter átmérőjű töbör, az alján növényzet, ami föltartotta ott, úgyhogy körülbelül derékig a hóban álltam, és akkor egyszer csak azt éreztem, hogy ott vannak körülöttem a farkasok. És tehát nem volt egy ilyen szívderítő érzés, de ugyanakkor azt mondtam magamnak, hogy figyelj, ezek nem fognak bántani. Ez a hülyeség, amit az ember annak idején a meséből magával hozott, hogy Piroskát és meg a mamát is ugye megpróbálta megenni a farkas, ebből csak az egyiket sikerült, de a lényeg, hogy nem kell félni, tehát tovább kell menni, és akkor tényleg az volt, hogy kijöttem a töbörből, bementem a fenyvesbe, ott voltak egy teljesen friss farkasnyomok, és semmi más nem csináltak, mint amit egyébként az összes állat csinál, kíváncsiak voltak. Tehát összesen annyi volt, hogy azért jártak ott körbe, mert azt nem mondom, hogy embert nem láttak még előtte, lehet, hogy természetvédelmiért mondjuk még nem. De a lényeg... még nem eszünk. Igen. Tehát, hogy egészen biztos a kíváncsiság volt, ami pont ott voltak a környéken, meghallottak, megéreztek, nagyon jó a szaglásuk, hallásuk szintén, és azért jöttek oda, hogy megnézzék, hogy az micsoda. Tehát eszükben nem volt bántás. És miért van az, hogy az őzre rámegy, az emberre meg nem? Hát egyrészt... Mi nem tetszik bennünk? Valószínűleg a szaga az embernek egyébként úgy helyéből. Azt szokták mondani, hogy az ember szaga, ami az állatoknál egyértelmű különbséget tesz a zsákmány meg a nem zsákmány között. De a másik miért, mert az veszély? Tehát, hogy egyszer hozzászoktak az évezredek alatt, hogyha ember szag van, akkor baj van? Így van. Jó, de azért ne próbáljuk oda csalni a farkas, nem? Semmiféleképpen. Kerüljük el. Így van, tehát azt meg aztán főleg kerüljük el, mert a farkas ez egy vadállat. Vannak olyan emberek Magyarországon, akik tartási engedéllyel rendelkezve tartanak farkast, és ők maguk elmondják, hogy a farkasnak a kölyke is hiába, hogy esetleg már második generációs, ugyanúgy viselkedik, mint egy vadállat, azt nem lehet megsimogatni. Tehát ez nem az a cica típusú dolog, amit így megsimogatok, meg odaölözöl embernek, minden az vadállat, az szétszedi az embernek a kis kezét, ahogy felé nyúl, stb. De hát ezt meg tudni kell, tehát a szarvoshoz sem megy oda, legalábbis élpeszű ember, mert az sem arra van kitalálva, hogy az emberekhez oda bújkálnak a gancsával. És akkor erről beszélünk? Tehát ez az, ahova behajtja farkasa az őzet, mondjuk, vagy inkább az őzet? Őzet, szarvost. És akkor... Néhányan üldözik őket, igen, néhányan meg már körbe mentek, és akár onnan várják. Így van. Jó, akkor itt most nem láttunk farkasnyomot, de láttuk videón a farkasokat, igen. És hogy tökre van esélye arra, hogy ha mondjuk egy havazás után kijövünk ide, akkor bizony meglátjuk őket. És mit tudunk javasolni a nézőknek, hogy a videó alatt találnak egy csomó izgalmas linket, és ott el tudnak mélyülni a témában? Többek közt a WWF Magyarországnak a honlapjára fogjuk eljuttatni őket, illetve a Eurolarge Carnivores honlapra. Valamint gondolom, hogy a Bükki Nemzeti Park igazgatóságnak is a honlapján vannak hasznos információk, úgyhogy bele lehet merülni a nagy ragadozós kérdésekbe. És ne féljünk a farkastól? Hát attól nem kell. Csak legyünk okosak? Igen, én azt mondom, hogy egy kicsit olvasunk utána, és akkor ha kicsit tájékozottabb az ember, több az információ, kicsit lehet, hogy nagyobb a bizalom is a farkas felé. Videó alatt ezt meg lehet tenni. Köszönjük, hogy velünk voltatok. Köszi. Vigyázzatok magatokra, meg a farkasokra. Sziasztok! We were diving for two different colors that we had to put to sleep. All the lovers hoped that we could break the spell. All the lovers, we went down the wishing well.